kompetenciamérés, nem változott jelentősen a diákok teljesítménye, a hegyvidéki iskolák ismét kiváló eredményeket értek el. Otthon melege, nem sokára lehet pályázni a mintegy 10 milliárd forintos energiahatékonysági támogatásra. Megtakarítás, a magyar lakosság több mint fele 20 ezer forintot tesz félre havonta. A budai híradót látják 19 órakor, jó estét kívánok! Már elérhetők a legutóbbi kompetenciamérés eredményei, amiből kiderül, az elmúlt évekhez képest nem változott jelentősen a diákok teljesítménye. Az eredményekről fenntartói, iskolai és telephelyi összesítés készült, az egyes diákok teljesítménye pedig külön is elérhető, és hamarosan az országos jelentés is elkészül. A 12. kerületi iskolák általában az átlaghoz képest kiemelkedően teljesítenek a méréseken. Egy valós prospektus az, ami a szöveg. Hajózási ajánlatok gyermek- és diákcsoportok részére. Ilyen a mindennapi élethez kapcsolódó feladatokat kell megoldaniuk a kompetenciaméréseken a tanulóknak minden évben. A méréseket Magyarországon törvény írja elő, minden oktatási intézmény 6., 8., 10. évfolyamos diákjai számára kötelező kitölteni. Az adatsorok bárki számára elérhetők az oktatási hivatal honlapján. Az úgynevezett telephelyi jelentésből nem csak az iskolák abszolút eredményei látszanak, hanem az is, hogy mennyire tudják kompenzálni a diákok szociokulturális és gazdasági hátrányait. Ez az egyetlen olyan objektív forrás, amelyből képet kaphatnak a saját munkájukról. Természetesen egy iskola nagyon sok mindent tud önmagáról, de ez az egyetlen olyan, amit egy külső szemszögből kap meg, ami mondjuk úgy objektív, és ami nem csak azt mondja meg, hogy ő hogy teljesített, hanem képes arra, hogy bemutassa, hogy másokhoz képest hogy teljesít. Akár hozzá hasonló intézményekhez képest, akár tőle egészen különbözőkhöz képest. A szövegértési teszt azt vizsgálja, a tanulók mennyire képesek az adott szöveget megérteni, a mindennapokban használni. A matematika teszt során azt nézik, hogyan tudják alkalmazni a gyakorlatban az iskolában tanult matematikai ismereteket. A 12. kerületi Arany János iskola igazgatója elmondta, az ő intézményük minden évben jól teljesít, az országos átlag fölötti eredményeket produkálnak. A hatodikosok országos átlaga 1491 pont, ez egy viszonypontszám, és a mi telephelyünkön, a hatodik osztályosok, azok 1559 pontot értek el. Hasonló eredményt értünk el, a 4 évfolyamos gimnáziumoknál a 10. matematikából megint csak nagyon jó eredményt értünk el. A piktogramma jelzik, mosolygós fejecske van majdnem mindegyik rubrikában, ez azt jelenti, hogy az országoshoz képest sokkal jobb eredményt értünk el. A mérések eredményei a szülők és az iskolák számára bírnak a legnagyobb jelentőséggel. Az egyes intézményeknek irányt mutathat, miként módosítsák pedagógiai programjukat, amennyiben szükséges. Ez a mérési rendszer ebben a formában 2008 óta, de eleve már 2001 óta működik, tehát az intézmények legnagyobb része ezeknek az eredményeit figyelemmel kíséri és felhasználja a saját tervező munkájában természetes módon. A friss jelentés szerint nincs különösebb változás a diákok eredményeiben. A tanulók képességei matematikából a 6-ról a 8. évfolyamra jelentős mértékben fejlődnek, míg a 8-ról a 10. osztályra kevésbé. Az első kompetenciamérést 2001-ben végezték, és 2008 óta változatlan formában zajlik. 2014-ben közel 250 ezer tanuló teljesítményét vizsgálták, az országos jelentés várhatóan április végére készül el. Lezárult az M3-as metró egyes állomásainak rekonstrukciójára kiírt tervpályázat, közölte a BKK. A pályázat célja az volt, hogy a naponta mintegy 500 ezer utas által használt vonal felszíni épületei úgy újulhassanak meg, hogy azok megfeleljenek a mai kor esztétikai és funkcionális követelményeinek. A bíráló bizottság az Építész Stúdió Kft. Pályaművét értékelte a legjobbnak. A pályázatok elbírálásakor az építészeti minőség, megvalósíthatósági, gazdasági, valamint környezettudatossági szempontok alapján értékeltek. A közbeszerzési eljárás után az engedélyeztetésre az év végén vagy 2016 elején kerülhet sor. Az euróövezetben és az Unióban is bővülést mért az Eurostat januárban, az EU-ban a második legnagyobb éves növekedést Magyarország érte el, közölte az EU statisztikai hivatala. Az egy évvel korábbihoz képest idén januárban Luxemburgban, Magyarországon, Lengyelországban és Romániában nőtt a kiskereskedelmi forgalom. Kismértékű csökkenés csak Finnországban és Belgiumban volt.
Hamarosan elérhetővé válnak az Otthon Melege program keretében kiírt társasházi energiahatékonysági pályázatok. Április 30-ától a minimum 5, de legfeljebb 60 lakásos panel és tégla társasházak is pályázhatnak a fűtési rendszer korszerűsítésére vagy az épületek szigetelésére. A társasházak számára kiírt pályázatokra mintegy 10 milliárd forintot biztosít a költségvetés. Már nem csak nyílászáró cserére vagy a szigetelés korszerűsítésére, de akár a fűtési rendszerek felújítására vagy napelemek telepítésére is fordíthatják a társasházak az Otthon Melege program pályázatainál nyert támogatást. Az idei évben kibővült a program, így már az 5 és 60 lakás közötti panel és tégla társasházak is pályázhatnak a támogatásra. A 10 milliárd forintos keretösszeg egy-egy lakás esetében 350 és 650 ezer forint körüli támogatást jelent. A cél az, hogy az ingatlanok energiahatékonysága jelentős mértékben javuljon. Mindannyian tudjuk, hogy a 60-as, 70-es években rengeteg olyan ingatlan épült Magyarországon, amelyik energetikailag nem felel meg, és óriási energiaveszteséggel tud működni, és hát ehhez kapcsolódik a rezsicsökkentés kérdésköre. Ez az úgynevezett volumenében történő rezsicsökkentés, minél kevesebbet kelljen a családoknak, a magyar családoknak fizetnie. A minimál szint az egy olyan 5-6 ezer forint per hó, egy átlagos társasházi lakásról beszélünk most, és egy olyan 15 ezer forintig is elmehet. Az épületek energetikai korszerűsítése révén havonta több ezer forintos megtakarítás érhető el, mondja Szabó Zsolt, a Nemzeti Fejlesztési Minisztérium államtitkára. Az Otthon Melege program akár 50%-os visszanemtérítendő állami támogatást is jelenthet. Éppen ezért már most óriási az érdeklődés, tette hozzá az államtitkár. A Nemzeti Fejlesztési Minisztérium honlapján és a kormány honlapján először egy tájékoztatót tettünk ki, ez még január elején megtörtént, hogy fel tudjanak készülni a társasházak erre a pályázatra, majd ezt követően, mint egy 7-10 nappal ezelőtt megjelent a pályázatnak az összes melléklettartalma, illetve a pályázat kiírásának a konkrét tartalma. Itt már figyelembe vettük azokat a megkereséseket, amelyeket a civil szervezetek, szakmai szervezetek, illetve a lakosság részéről érkezett. A pályázatokat április 30-ától lehet benyújtani a www.magyarország.hu oldalon keresztül a keretösszeg kimerüléséig. Nagyon fontos, hogy digitális formában kérik be a pályázatokat, így nagyon sokszor kiküszöböljük azt a problémát, hogy valaki hibásan vagy tévesen küld be egy pályázati adatlapot, és mondjuk a pályázatból ezáltal kizárásra került. Maga a holnapon már eleve úgy tudja feltölteni a pályázati anyagot, hogy korrigálja a hibákat, és nem engedi hibásan benyújtani. Illetve a másik oldalon pedig szakmailag a kollégáim, mint említettem, bármilyen telefonra vagy felvetésre válaszolnak, illetve segítenek a kitöltésben, illetve hát van mód a pályázatban is elszámolható külső szakértő, energetikai szakértő bevonására, és azt is a pályázat pénzügyileg finanszírozza. Szabó Zsolt államtitkár hozzátette, a jövőben tovább szeretnék bővíteni az energiahatékonyság növelését célzó pályázatok körét, így a következő években mintegy 10 hasonló pályázatot írnak ki. A felnőtt magyar internetezők 62%-a használ okostelefont, ami 11%-kal több, mint egy évvel korábban. Az okostelefon használók számának dinamikus növekedése gyorsítja a mobil internet terjedését is, derül ki egy friss felmérésből. A jelentés az internetgazdaságról kutatássorozat legfrissebb anyaga szerint a mobiltelefont használók jelentős része napi szinten veszi igénybe a telefonon elérhető internetes szolgáltatásokat. Az okostelefont használók 61%-a saját bevallása szerint szinte sohasem kapcsolja ki készülékét, 46%-uk éjszaka is maga mellett tartja, míg 26%-uk első dolga ébredés után ránézni. Gyermekrajz pályázatot hirdet a 12. kerületi rendőrkapitányság 3-6, 7-10 és 10-14 éves korosztály számára. A jövő rendőrsége, avagy a Rendőrség 2050-ben című pályázatra olyan alkotásokat várnak, melyeken megjelenik a gyerekek elképzelése a jövő rendőrségéről. A beküldési határidő május 5-e, az eredményhirdetésre a júniusi hegyvidéki napokon kerül sor. Bővebb információ a www.hegyvidék.hu oldalon érhető el. 20 ezer forint. Egy friss felmérés szerint a magyar lakosság 60%-a ennyit tud félretenni havonta. Hogy pontosan kinek mennyi a megtakarítása, az elsősorban a háztartás jövedelmi helyzetétől függ, illetve attól, hogy a család rendelkezik-e hitellel. A felmérésből az is kiderül, a legtöbben azért tesznek félre, hogy gondoskodjanak gyermekeikről.
A szakemberek szerint a pénzügyi kultúra fejlesztését már gyerekkorban el kell kezdeni. Egy friss felmérés szerint a 25 és 55 év közötti magyar lakosság havonta átlagosan 20 ezer forintot tesz félre. A legkevesebb pénzt azok tudják megtakarítani, akiknek a jövedelmük 90 ezer forint alatt van. A legtöbbet pedig azok spórolnak, akik legalább havi 300 ezer forintot keresnek. Az ő esetükben a havi megtakarítás az 50 ezer forintot is elérheti. Hogy pontosan kinek mennyi a megtakarítása, az elsősorban a háztartás jövedelmi helyzetétől függ, illetve attól, hogy a család rendelkezik-e hitellel. Sokan egyébként éppen a hiteltartozásuk törlesztése miatt nem tudnak félretenni. A felmérésből az is kiderül, a legtöbben azért spórolnak, hogy gondoskodjanak gyermekeikről. A válaszadók harmada pedig azt válaszolta, azért tesz félre, hogy takarékoskodjon a nyugdíjas éveire. Emellett jelentős azok aránya is, akik például nagyobb lakásra vagy új autó vásárlására gyűjtenek. Azt gondolom, hogy a tudatosság hiányának tulajdonítható az, hogy a megtakarítások nincsenek, illetve a fiatalok nincsenek arra ösztönözve, nincsenek arra motiválva, hogy ők megtakarítsanak. Az általunk megkérdezett pénzügyi tanácsadó szerint a pénzügyi kultúra fejlesztését már gyermekkorban el kellene kezdeni, mert a gyerekek önmaguktól nem előrelátóak. Alkér Orsolya úgy látja, a pénzügyi ismeretek nélkül a fiatalok sok esetben rossz döntéseket hoznak. A gyerekek úgy lépnek ki az életbe, vagy akár hogyha egyetem főiskola után úgy lépnek ki az életbe, hogy matematikát 12 évig tanult, ugye magyar történelmet is sok-sok éven keresztül, azonban semmilyen pénzügyi képzettsége nincsen, és rögtön a csapdákba könnyen beleesik, és meghozza azokat a rossz pénzügyi döntéseit, akár hitelfelvétellel kapcsolatban, hogy nem takarít meg, nem tesz fél, nem tudja, mi az befektetés, nem tudja, hogy a befektetések hogyan működnek, hogy az egyáltalán neki hozhat pénzt. Tehát nagyon könnyen beleesnek a rossz döntésekbe, aminek aztán sok-sok évre vonatkozóan van kihatása már a felnőtt életükre. A szakértő szerint a pénzügyi ismeretek átadása elsősorban a család feladata. Alkér Orsolya azt mondja, a takarékos szemléletet nem pusztán feladatok megoldása útján kell átadni a gyerekeknek. Olyan helyzetbe hozzuk a gyereket, amikor neki pénzügyi döntést kell hozni. Ugye például a zseppénzt tudjuk használni erre nagyon jó tanítóeszköznek, nem elköltésre adni, hanem hogy megtanítani vele pénzügyi gondolkodásmódot, a pénzzel való bánásmódot. Hogy olyan ezáltal nap mint nap képes élesben olyan helyzetbe jönni a gyerek, amikor ő neki pénzügyi döntést kell hozni. Na most meghozhatja az ostoba döntéseit, és tud belőle tanulni, és ez gyerekkorban már megteheti, és akkor nem felnőtt korba kezdi el hozni az ostoba döntéseit, amikor már komolyabb konzekvenciái lehetnek, főleg akkor, hogyha mondjuk családalapítás előtt, vagy éppen családalapításban van. A szakértő szerint a gyerekek esetében is érdemes olyan célokat kitűzni, amelyek eléréséhez takarékoskodniuk kell. Emelte bruttó 5 forinttal a 95-ös benzin literenkénti nagykereskedelmi árát szerdán a MOL, a gázolajé nem változott. Az emeléssel a 95-ös benzin literenkénti átlagára 354-355 forintra nőtt, a gázolajé 370-371 forint maradt. A MOL legutóbb múlt szerdán változtatott az árakon, akkor a 95-ös benzin literenkénti nagykereskedelmi árát bruttó 2 forinttal emelte, a gázolajé nem változott. Az autósok 15-25 forintos árkülönbséget is tapasztalhatnak a kutaknál. Híradónkat az interneten is megnézhetik a www.hegyvidéktv.hu oldalon. Munkatársaim nevében is köszönöm a figyelmet, viszontlátásra!